Elvették, és most véle nagyra van a törött véres kardját. De míg minden nép a sírját ássa, van szava, hogy világgá. Csak mi ne verjünk el. Csak mi emeljük fel fejét. Tiporhatják szűztiszta igazunk, csak mi ne hagyjuk el magunk. De hirdessük gúzsba kötött kézzel, sebes ajkkal, lázadó vérrel, idézve menny pokol hatalmait, hogy béke nincsen. Kezünk bár nem pihenhet, szív nem lesz. Jöhetnek jövő századok, megint csak felszakad a récs. Sebek és fájtok. Ettől vonatkozunk. Ettől vérez ki majd nyomunkba áll. Ettől nem gyógyulnak az urak. Tátra erdők ettől zúgnak, ettől reszket lelke minden zúgnak. Puha szívek kővé ettől válnak, kemény kövek élő szívként válnak. Amíg élünk, ettől fájunk, égünk. Sírban ettől nem lesz pihenésünk. Ettől szorul a kezünk ökölbe. Ettől sírban. Száraz halaszt téli pusztaságon, a folyók, fák, a füvek szelleme, minden sír.